és mondta az Úr, kelj fel és járj. És mondom én, igen, sportolni. Sportolásra invitáló blog abszolút kezdők, fotelből felállók, egészséges életmódra vágyók, fogyni vágyók, és vagy a sportot újrakezdők részére. Blogbejegyzés írója S.N. Katalin amatőr úszó, mérnök, sportoktató, sporttáplálkozási tanácsadó, Paks. Bevezető gondolatok. Sokan már régóta kérdezik tőlem, mondogatják, célozgatnak rá, vajon miért vagyok ilyen vékony, koromhoz képest, 50-en túl, milyen vékony az alakom, néha meg is jegyzik, de jó neked, te nem hízol semmitől sem, szerencsés alkat vagy. Az eszükbe se jut, hogy esetleg azért vékony az illető, mert tesz is érte. Mondogatják továbbá, magukra értve, jaj, én ha rágondolok egy kajára, már attól hízok. Leginkább a hölgyek, érdekes módon a velem körülbelül azonos korú, hölgyek. Körében jellemző ez a jó értelembe vett, irítséggel átszőtt kíváncsiság, burkolt megjegyzések, célzó, kifinomultan burkolt módon kifejezett kérdések kavalkádja, miszerint vajon hogyan csinálja, vajon miért ilyen vékony, de jó neki, vajon mégis mi a titok? Először is nincs titok. Ugyanis ha vékonyabb valaki, annak leginkább 2, maximum 3 oka lehet. 1, vagy sokat mozog, veszi a fáradtságot és rendszeresen és komolyabban sportol, vagy 2, esetleg valamilyen betegsége lehet, vagy 3, alkati tulajdonság, például ektomorf típusba tartozók, is lehet, mint harmadik tényező, de bizonyos kor felett már az alkatilag vékonyak is szedhetnek fel többlet-súlyt, hiszen a kor előre haladtával szinte mindenkinél a zsírizomarány megváltozik, és bizony sajnos a zsírtöbblet irányába. A továbbiakban az első esettel foglalkozom, a mozgás, az edzés, a sportolás jelentőségével, hiszen ez az, ami kisebb-nagyobb mértékben és intenzitással, de bárki számára lehetséges. Szabadon dönti el, megteszi-e, avagy sem, azaz rátér-e erre az útra per életmódra, hiszen a lehetőség, akár kisebb-nagyobb mértékben, de mindenki számára adott kell, hogy legyen. Ebben szeretnék tehát egyfajta inspirációt, vezérfonalat, lépcsőkre bontott, kvázi induló stratégiát adni mindazoknak a hétköznapi dolgos embereknek, akik ezidáig teljesen inaktívak voltak, akik csupán csak ismerkednek a gondolattal, hogy elkezdjenek sportolni, de még effektíve mégsem kezdték el, az olyan abszolút kezdők, tehát nem hivatásos sportolók számára, akik például halasztják a na majd holnap bebeszélésekkel, olykor megérthető, vagy éppen mondva csinált kifogásokkal. A magam részéről egyébként kezdőkbe sorolom az újrakezdőket is abban az esetben, ha már legalább fél, 1 vagy annál több éve visszaragadtak a fotelba, vagy rajtuk kívülálló okokból elmaradt náluk a rendszeres sport. Pár szó magamról, azaz, ha mégis van, akkor mi a titok? Kedves érdeklődő, mindenekelőtt engedj meg kérlek pár szót magamról is, csupán azért, hogy bemutassam saját tapasztalatomon is, és néhány követőim alapján is, hogy a rendszeres sport, a rendszeres edzés igenis megoldható. Ugyan élsportoló soha nem voltam, gyerekkorban semmilyen szinten nem sportolhattam, nem tehettem meg, azonban fiatal felnőtt korom óta mindig is mozogtam, a hétköznapok során igyekeztem következetesen sort keríteni rá. Mára már elértem, hogy például 4-ször teljesítettem a Balaton átúszást, plusz néhány kisebb távú nyílt vízi úszásokat, valamint néha kisebb futóversenyeket is bevállalok, bár a futás nem az erősségem, gyenge lábizmaim miatt. Nagy dolog ez számomra, azt figyelembe véve, hogy magamtól autodidakta módon, még az internet világa előtt tanulgattam úszni, amikor is még nem volt YouTube. Egyáltalán nem volt semmi, de semmi információforrás. Akkoriban csupán a Fekete-Fehér TV heti pár perces sportközvetítéseiből nagy ritkán sorra kerülő úszóversenyek beszámolói, sportközvetítései álltak rendelkezésemre, azt is csak 1-2-szer nézhettem meg. Eleinte tehát szó szerint teljes információhiányos körülmények között, segítség, edző nélkül, hozzáértő még a rokonság legtávolabbi láthatárán sem volt. Szóval így módon tanultam megúszni. Csupán, amit láttam az említett tévében a talán így csinálják módszerrel. Aztán olyan szintig jutottam a kitartó, eleinte bénázásokkal gyakorolgatva, hogy egyszer csak,
már A pontból már eljutottam B pontba. Sok-sok tempózgatás, technikázás után már felismerhető volt, hogy az éppen gyorsúszás akar lenni. Tehát mondható, hogy az alapokat elsajátítottam. Később persze, amikor aztán az internetről a részleteket el lehetett lesni, akkor már az alapján próbáltam csiszolni és fejleszteni az alapokat. Mára már azt is elértem, hogy a bukóforduló is és a pille is megy. Ez az egyéni fejlődés és az a pár, talán említésre méltó úszás teljesítmény nyilván azt feltételezte, hogy rendszeresen járjak uszodába folyamatosan gyakorolni az úszásnemeket. Kitartóan, következetesen, amint csak egy kis időm adódott. Nem esett nehezemre, lelkileg legalábbis, mert imádok úszni. Hogyan kezdtem el, hogyan oldottam meg? Összeállítottam magamnak egy keresztedzéseket is, és regenerációs időket is tartalmazó, az úszásgyakorlatokat magasabb óraszámban magába foglaló heti és évszakos edzéstervet, plusz tudatos táplálkozást csatoltam hozzá, és mind ehhez, amikor csak lehetett, akkor is, ha éppen nem sok kedvem volt hozzá, lustálkodni lett volna kedvem, akkor is. Tartottam magam. Persze, amikor felborult az edzésterv más elfoglaltság miatt, ez is előfordult például családi program, határidős munka, egyéb miatt, igyekeztem azt pótolni. Nem egyszerű ez tény, de megoldható. Mind amellett, hogy a hétköznapjaim nekem is eléggé zsúfoltak évtizedek óta. Teendőim halmazát ugyanis nekem is a szokványos, hétköznapi, dolgos emberekre jellemző elfoglaltságok töltötték ki, úgy, mint család, munka, vállalkozás, háztartásvezetés és munka. Mert valljuk be, aki becsületes és szorgalmas munkával keresi a kenyerét, ez utóbbi nem kevés időt tesz ki a napi 24 órából. Még talán annyit magamról, hogy igazából soha nem voltam elhízva, évek óta egy adott ingadozáson belül, de tartom a súlyomat, jelenleg is, meghaladva már az 60. évet, 50-52 kg körül vagyok, ez körülbelül 20-21 körüli BMI, a magam, koromhoz képest, vékony testalkatával. A blogom ösztönző írásom célja. Miután tehát több közvetlen kollegális és baráti körből kérték segítő tanácsomat abban, hogyan is kezdjék el és hogyan oldják meg a sokaknak, mint nálam is, a munka plusz család plusz háztartás plusz némelyüknél már-már egészségügyi betegségek mátrixában, a mozgást, annak elkezdését és fenntartását, mindezekből inspirációt merítve és bátorításként az abszolút kezdő és újrakezdő célcsoport számára egyfajta kelj fel és járj, sportolni, vezényszón alapuló, szisztematikusnak tervezett tanácsadó útmutató elindítása mellett határoztam el magam. A célom továbbá, hogy a nincs időm, nem fér bele az időmbe, kifogásokat kitörölve a gondolatokból, rámutassak arra, hogy egy kis időelemzéssel, racionális időmenedzsmenttel igenis bele lehet szorítani, és kell is, az életünkbe a rendszeres mozgást. Előre bocsátom viszont az alábbiakat. Nem vagyok sportorvos, csupán sok ezer évvel ezelőtt sportoktatói képzésből ragadt rám néhány hasznos és alkalmazható edzésmódszer, illetőleg a rokonságból, baráti körökből kikerülő kvázi pacientúrámból invitálásomra, tanácsaimra már jó páran elindultak ezen az úton. Nem rendelkezem még edzői végzettséggel, de valamikor vezetőedző mellett, sportoktatói tanfolyami képzéssel tartottam edzéseket, edzésprogramok összeállításával, valamint rendelkezem egészségügyi középszintű végzettséggel, orvosira készültem annó, plusz 2 mérnöki végzettséggel. Na de ez utóbbi meg mit is keres ebben a témakörben? Első olvasatra talán úgy tűnik, ehhez eléggé távol áll, de talán mégsem, hiszen a sportolásban is a tervezettség, a szisztematikusság, a koncepcionális felfogás, a mérés, elemzés, jó magam például a Polar mérőrendszert használom, és ez itt nem a reklámhelye, pulzusmonitorozás alapon végzem az edzéseimet. Szóval amennyiben az edzéseknél is alkalmazásra kerül, a sportolást, edzéseket sokkal szofisztikáltabbá, netán professzionáltabbá, így több szempontból is eredményesebbé tehetjük. Nem vagyok tehát sportegészségügyben teljesen szakmabeli, rendelkezem viszont az említett mérnöki diplomáim és egészségügyi középvégzettségem mellett sporttáplálkozási per életmód tanácsadói képzésekkel is. Van azonban tapasztalatom az itt leírtakban,
különösen az egyéni sportolás magánmenedzselésében, az egyéni edzés, sportolás fenntarthatósága, rendszeressé tétele terén, hiszen, mint említettem, mind magamon, mind pedig néhány páciensemen már megtapasztaltam egyrészt a kezdeti nehézségeket, majd az eredményességhez vezető, a kitartással, szorgalommal, céltudatossággal felzászlózott utat. Itt tehát a jó irányba vezető kezdeti lépések módját is szeretném jó tanácsként átadni. Miről is lesz szó? Ezen blogbejegyzésem tehát a kezdőknek, újrakezdőknek szóló "Hogyan kezd el" témájú útmutatás, kezdeti inspiráció, tehát nem a szó valódi értelmében értendő edzésterv. Miről nem lesz szó? Abban viszont nem foglalok itt részletekbe menő állást, hogy az élsport, és most ideértendők az extrém sportok, teljesítmények is, egészséges-e vagy sem. Erről megvan a saját, itt nem részletezett véleményem. Erről röviden csak annyit, hogy természetesen nagyra értékelendők azok, akik ilyen szinten művelik, de jelen leírásommal, ösztönző blogommal nem feltétlen az a cél, hogy a fotelből felállva bárki olimpiai szinteket döngessen, vagy éppenséggel mindenki ultrafutó, sparthatlonos vagy extremen legyen. Persze ez is lehet cél, de ez már az adott mozogni vágyó, sportoló tiszteletteljes egyéni döntése, célja. Azt sem részletezgetem, hogy a magyarországi egészségstatisztika mit mutat az elhízás és vagy a mozgáshiány miatti betegségek kérdésében. Ezekről is több szakértői cikket lehet olvasni. Annyit azonban nem hagynék szó nélkül, hogy ezen a téren van még hova fejlődni. Úgy gondolom, hogy amíg egy kevés ember is a mozgásszegény életmód miatt lesz beteg, vagy éppenséggel jelentősen javíthatna az alapbetegségein, akár a rendszeressé tett mozgással, viszont ezt nem teszi meg, addig a legkisebb számú rossz egészségügyi statisztikai mutató is, azaz még ha csak pár embert érint is, sajnálatos és szomorú. Viszont ha már csak pár emberkére ösztönzőleg hat jelen motivációs írásaim, útmutatóm, és elkezd mozogni, sportolni, hozzáteszem, életvitelszerűen és rendszeresen, már megérte.